Sziasztok újra itt! Ma egy olyan testrészről lesz szó, amivel az emberek többsége nem foglalkozik, viszont hogyha fáj, akkor megy a jajgatás, mert elengedhetetlen szerepe van abban, hogy eljussunk A-ból B-be. Nem, ezúttal nem a lábról beszélek kompletten, hanem csak egy részéről. Na de milyen fontos részről? Ez a talpad. A talp feladata meghatározó és állapota, munkája az egész testedre hatással van. Nem csoda, hiszen a talpad érintkezik először a talajjal, és rengeteg funkciója van. Vegyük csak a legalapvetőbbeket. Ha a talp nem lenne boltozatos és rugalmas, vajon milyen lenne járni? Hasonló érzést élhetünk át, amikor sícipőben próbálunk gyalogolni. Nem kell sokat haladni, és már érezhető, hogy mennyire fárasztó ez a térnek, a deréknak, sőt, még az agynak is. Ha az ember merev lábbal sarokra esik például, akkor annak nem csak a derék és a térd látja kárát, hanem a gerinced és annak mentén simán kaphatsz agyrázkódást is. A talp a test lengéscsillapítója. Sokat szórakoztunk régen azzal, hogy falról ugrottunk hátraszaltókat. Egyszer véletlenül túlfordultam, és sarokra estem. Azon kívül, hogy förtelmesen fájt, de tényleg, tehát lábra állni sem tudtam, izzadt a talpam, azt se tudtam, hogy hol vagyok, és később még hány ingerem is volt, valószínű, hogy kaptam egy enyhe agyrázkódást. Aztán nézzük más szempontból. A talpad az maga a tested alapja. Egész nap rajta állsz, jársz, rajta súlyod, rengeteget tompít és alkalmazkodik. Folyamatosan. És ez mind egyszerre sok esetben. Ha a talp nincs rendben és nem tudja ellátni ezeket a feladatokat, akkor rengeteg stressz éri a térdet, a bokát, a csípőt, a gerincet, a nyakat, mindent. Az egyensúlyról nem is beszélve. Nagy mértékben köszönhetjük neki, hogy nem dőlünk föl, mint egy lisztes zsák. Az a baj, hogy a mindennapjaink során szanaszét szivatjuk szerencsétlent nem megfelelő lábbelikkel, vagy például azzal, hogy nem mozgunk eleget. Következmény, jön a sztrájk, és hogyha a talpunk sztrájkol, akkor az egész testünk sztrájkolni fog. Képzeld el, hogy van egy Ferrari. Ha defektesek rajta az abroncsok, akkor nem mész sehova. Ha mégis, akkor további károkat okozol. A talpad az a tested abroncsa. Ha nem tartjuk karban, sok probléma alakulhat ki, ilyen például a luttalp. Ilyenkor a láb boltozata összeesik, a boka és a térd befelé csuklik, és a derekat sem ússza meg. Vagy például van egy másik probléma, még ezt elmondom, mert ezen én is átestem, aztán ígérem befejezem. Szóval a talp alatt van az úgynevezett talpi bőnye. Ő a felelős azért, hogy a talpad ne lapuljon ki, és emellett rendkívül rugalmas. A rengeteg terheléssel és a rossz lábbelivel én ezt addig szivattam, amíg begyulladt. Na ez olyan kellemetlen és fájdalmas tud lenni, ami a napod minden percét meghatározza, amit talpon töltesz. Ha nem foglalkozol vele, az úgynevezett sarkantyú lehet a következmény. Ez egyfajta messzes lerakódás, csontosodás, ezt ne várd meg. Bocsánat a szakmázásért, ezt nem tudtam egyszerűen elmondani, viszont az érzés az elrettentő, amit senkinek sem kívánok. Szóval a lényeg, mindez megelőzhető. Talp, vádli, Achilles rendszeres nyújtása. Ne légy passzív. Itt is vannak apró izmok, amiket erősíteni kell. Így a láb stabilabb, jobban tart és jobban osztja el a terhelést. A testtudat. Figyelj oda, hogy hogyan használod a lábad, hogyan lépsz, hogyan jársz, hogyan állsz. A probléma hosszabb idő alatt alakul ki, és simán megelőzhető. Iratkozz fel, link a leírásban. A tested csak ad neked, hát tégy te is érte. Hajrá!